Simándi József születésének 100. évfordulója alkalmából zenés megemlékezést tartottak szeptember 15-én a Kistarcsai Civilházban. Az előadás a Kistarcsai Kulturális Egyesület szervezésében a Deák Tanya programsorozat keretében valósult meg. Az estét az egyesület elnöke Kereszti Ferenc nyitotta meg, őt követően pedig Simándi Péter, a méltán híres operaénekes fia köszöntötte a vendégeket. Szeretettel jöttem, ide mindig hazajövök, hiszen 2006 előttől Kereszti Ferenccel, a Kistarcsai Kulturális Egyesület elnökével szinte abszolút testvéri, baráti kapcsolatban vagyunk, hiszen a szobor a édesapám születésének 90. évfordulójára készült fantasztikus, gyönyörű szobor, ami Kistarcsa egyik büszkesége lehet, azt hiszem. A szobor létrejöttéért nagyon sokat küzdöttünk együtt, és volt egy fantasztikus, emlékezetes Medvecki Ádám vezényelte jótékonysági hangverseny ugyancsak a Bazilikában a szoborért, ami fantasztikus sikert aratott, és hát minden várakozást felülmúlt. A közel 2 órás esemény meghívott előadója volt Ungár István zenepedagógus is, a neves zongorista Ungár Imre fia. A 20. századi operajátszás egyik legvarázslatosabb egyénisége Kistarcsa szülötte, mindannyiszor a szív legmélyéből fakadó tenorhang birtokosa, a 100 esztendeje született Simándi József. Bár külföldi dalszínházak színpadán is énekelt, utolsó pillanatig a magyar közönség szolgálatában állt. Akik hallhatták őt személyesen, mint jó magam is, annak lelkében Simándi József tolmácsolásában hagyott örök nyomot. Florestán feljajdulása a Fidelióban, Walter versenydala Wagner remekében, Otello szívbe markoló összeomlása, Richard Grove zavarában feltörő kaszagása, majd feloldozó megbocsájtása halála előtti perceiben az állatos válból, a varázsúból a képáriája, és persze Hunyadi László, az általa felülmúlhatatlan Bánkbán, valamint meg annyi további szerep, Mán Mikótól Don Carloson, Rádemeszen át, Don Joséig, Lohengrinig, a székelyfonos szerelmes fiatal legényéig, és további számos alakításig. Simándi József nem csak páratlan, nagyságú énekes, de vérbeli színész is volt. Akárcsak legendás partnerei, Meriss György vagy Székely Mihály. Oratórium énekesként mindenek előtt a népe sorsáért imádkozó profétaként lépett fel Kodály Zoltán számos hungarikusának szólójával, a tőle megszokott tiszteletet parancsoló alázattal, ugyanazzal a felelősségteljes szerénységgel, mint Schumann miniatűr dalában. A siker soha nem vakított el, mert bár örömmel töltött el a rajongó közönség szeretete, akiket ő is viszont szeretett, megfelelni mindenkor a zeneszerző megálmozott hőseinek akart, az ő jóváhagyó tekintetét fürkészre, akár évszázados távlatából is, amikor Mozart, Donizetti, Verdi, Wagner vagy Erkel szellemiségét vitte színpadra. A Hazám, hazám árja Erkel Ferenc Bánkbányából Simándi József előadásában igazi vallomás lett, mint ilyen az ő megformálásában nemzeti szimbólumá emelkedett. Hazám, hazám, te mindenem, tudom, hogy mindenem neked köszönhetem. Arany, Oh, Chevy.
Az előadáson zenei betétek segítségével idéződtek fel Simándi József legnagyobb szerepei, tehetségének miben léte és életének néhány meghatározó pontja. Simándi József egyetlen Mozart szerepe Számino Herzel volt a Varázsugolában. A Varázsugola képáriája az első megdöbbenéstől egy szép jövőbe vezetett hit bizonyosságáig a végtelent öleli magához. Simándi József és az ifjú herceg nemes elhatározottsága tökéletesen egymásra találnak itt a mese és a nagyon is valós bölcselet küszöbén. Az estét a művész fia egy a Simándi József születésének 100. évfordulójára írt verssel zárta. Polner Zoltán, két szonett Simándi József emlékére. A hangja hallatán mind megdöbbentünk, és ámulva néztük a színpadot, amint a szépség hirtelen előtűnt, és amint hangjából kiragyogott. A dallamot az öröm ünnepelte, a zene pedig csak emlékezett a fergeteges tenor sikerekre, akit a hír gyorsan szárnyára vett. Mert nagy úr volt ő és tündöklő csillag. Századonként, ha születik ilyen, akit a múzsák asztalukhoz hívnak. Csupa bölcsesség, vágy és intelem, aki ha szólal, bennünk fények gyúlnak, zengve, hazám, hazám, te minden. És összegyűlnek Európából újra a kitárt szívű mesterdalnokok, hogy az ő sikerén is felbuzdulva mutassanak be új áldozatot. Áldozatot a gyémántfényű dalnak, hogy felzengjen Apollón hangszere, amit az ember álmélkodva hallgat, mert minden dal a zene édene. Ó, bár csak egy is akadna közöttük, aki a jövő nagy ígérete, hogy tehetségét méltón ünnepeljük, hisz az énekmondás mestere, aki megérdemli szeretetünket, mert művészete maradandó ünnepe.